Találjátok ki, hogy ki a szexmunkás! Ki a szexmunkás? Sziasztok, én Geri vagyok, és irodában dolgozom. Van mellette 2 gyerekem, és egy páron velük élek együtt. Sziasztok, én Gerina vagyok, és én nem szexmunkás vagyok, mert most sose csinálnék ilyen mocskos melót, meg semmi. Én igazából nem vagyok szexmunkás. Szerintetek ki a szexmunkás? 7 szexmunkást kerestünk meg. Szexmunkás. Így kezdődik egy jó hétvége a spanokkal, nem? Mit csináltatok a spanokkal a hétvégén? 7 szexmunkást kerestünk meg. És pont, amit észrevettem, 2 embernek nincsen feltöltve a szája, valamelyik a 2 közül. Ez csak hozzáteszem, és nem hiszem a nagyon nagy dutkós, akinek kín van. De aztán majd kiderül. Öltözködés. Hol a szemed? Mondd el. Na jól tudom, hogy hol a szemed. Most mondtam, hogy a száját néz, hogy nincs feltöltve. De igazad van, hogyha ő nem szexmunkás, akkor szexmunkásnak kell lennie. Ehhez képest, vagy a sminkjükhöz képest. Én Xenia vagyok, és OnlyFans-en dolgozom. Xenia, fixen, ő is fixen. Oké, ezt is elhiszem. Pornószínésznő, showgirl és content creator. Én Liz vagyok, és felnőtt filmes színésznő vagyok. Ezt is Én elhiszem. Bali vagyok, és aktmodellként dolgozom. Ramona vagyok, Ő fixen, ő csak nem. pénzért találkozom férfiakkal. Hogyha a lelkem elvesz. Nem, ilyet nem hiszem. Ő nem szexmunkás. Szerintem a szexmunkások sosem mondják ki ezt így, hogy én csak pénzért találkozok férfiakkal. Ők nem ezt mondják. Én keményen megdolgozok a pénzemért. Ezt szokták mondani. Nem hiszem, hogy ők ezt így kimondják, hogy én pénz... Szexmunkában dolgozik. Mióta Magyarán azt mondtad, hogy mindenki úgy néz ki, mint egy de semmi diszkrimináció, érted? Mindenki bíró, mindenki ember, mindenkinek megvannak a saját jogai, azt, ahogy úgy neki úgy csinál mindent, hogy jól érzi magát. Én meg kellemet. Azon gondolkodtam, hogy hogyan találod meg, talán a szexmunkások egymás közt annyi, és ők annyira nem kellemetlen, de hogy így kamerák előtt arról beszélgetni, hogy igen, én esküszöm, szexmunkás vagyok. Jó, oké, akkor bizonyítsad, hogyan szoktál arra felkészülni, amikor egy vendéged azt kéri, hogy ketten jönnek a haverjával, és hogy fingó parti legyen, hogy szanaszét fingjad magad aznap, akkor hogyan készülsz fel rá? Általában nagyon sok a babot szoktam enni előtte, és nagyon sok probiotikumot előtte, hogy a gyomrom az jól meginduljon, aztán tudjak neki pukkangatni, nyilván ezért extrán számolok fel. Vagy hogy? Én tényleg nem tudom, hogyan bizonyítod azt, hogy szexmunkás vagy? Esküszöm, mi szerintetek én nem, ne itt a csöcsöm, ennyi. Amúgy én azzal már mennyien azzal már fix bemaradt, ha most minden szexmunkás felhúzza a csöcsét, az a pólóját, és akkor látszódik a csöcse. Easy win. Az nyilván, aki nem szexmunkás, az nem fogja a kamera előtt elővenni a dutkot. Csak mondom, ők meg ezt csinálják, ők meg profik ebbe. Sok hírportáli. Ne, ki kérdez ilyet? Igen, és apádom ugye a te videóidra szokta verni, és szokták nézni meg. Tesód, mit csinálsz, hogyha arra kész rá, hogy közben te videóidra veri? Ki kérdez ilyet? Nem, a családom nagyon remélem, hogy nem nézi ezeket a videókat. Néha ránézek a lányomra, hogyan nyomják el. Nem akarod csináltatni az orrom. Volt egy barátom, aki azt mondta, hogy ha segbe rakhat, akkor megcsinálja nekem. Mondom, oké. Aztán megszerettem abban a pillanatban, mondom, csak ennyi. 10 perc munkáért kaphatok egy full orrizét. Hand job for a nose job. Of course. Figyeljetek, én is meg akarom csinálni az orromat, szóval várom a jelentkezőket. Most miért? Online kreál, mert nagyon nagy munka OnlyFansozni, napi 4 fotót kell csinálni magadról széthúzott seglukkal, az nagyon nehéz munka, ez telik vagy 10 percbe, és utána meg elmegy content kreatornak, ami napi legalább 2 óra, úristen, és akkor még striptizik, és akkor is még 1 óra, úristen, 3,5 órát dolgozik, mondjuk az OnlyFansosoknak ez tényleg komoly lehet, hogy valaki napi 3,5 óra dolgozik, nincs ennyi óra egy napba. És akkor mikor megy el sminkeshez, körmöshöz, pilláshoz, mikor megy el plázázni, mikor megy el parfümöket szagolgatni 6 órán keresztül a Douglasbe. Szóval, na most egy felnőtt filmesnek azt mondani, hogy nem felnőtt filmes, amikor az lehet, mert azt mondják, hogy csúnya vagy. Te nem nézel ki olyan jó, hogy ezzel foglalkozzál, mondjuk ez benne van. De ha meg nem vagy az, és azt mondják, hogy tényleg nem vagy az, akkor meg nem mondják rád azt, hogy érted, te testédet árulod, te többnek nézel ki, mint aki az testét árulja. Érted? Szóval ez meg nem sértés. Csóri kislány, már most sajnálom. Nem tudom, hogy hány éves lehet, de majd amikor elmegy az általános középsuliba. Na, én az a baj, nekem általában a gyerekeket sajnálom a legjobban, szóval ilyenkor bármi van, őt baszogatni fogják. Ő vissza fogja látni az anyuka nunusát mindenfajta szögből, profi fotóból, minden fénybe, mindenfajta pózba, mindenfajta kukerrel benne.
és vissza fogja látni. És nem tudom elképzelni, hogy ez csóri gyerek mi mehet akkor keresztül, amikor és én elképzelni, hogy anyámról miket küldözgetnének nekem akkor, hogyha ilyesmit csinál. Na mindegy, hagyjuk. Ez mindenkinek a személyes dolga, de hogy szerintem para. Milyen 60 méteres sejem szál, meg mi? Visszaszívom azt az előbb, maga a striptizés, oké, tánc, meg mit tudom én, de hogy ez már nem művészet, ez már crazy. Mi az, hogy pingpong labdát lősz? Ez mi? Ilyenek... Nem tudom elképzelni, hogy ez mi történhet. Miért? És ez hogy találja ki valaki, hogy erre ő képes? Hogy hallod? Tudom még gondolkodni, olyan erősen rá tudok szorítani oda lenn, hogy rejön már bele pingponglabdát, az hát ki tudom lőni vele a szemedet, vagy nem, mi? Hogy jön ez? Mi az, hogy szivarozni? Hogy? Meg van egy még jobb kérdésem, hogy miért? És ezt valaki nézi. Szóval, hogy ennek szintjei vannak. Szóval alapjáraton van egy hölgy, aki nagyon tehetséges, táncol, rudon, minden az egy nagyon respect, minden rutáncosnak. Gondol egyet arra, hogy dolgokat dug fel magának, és kilövi. Sejem szálakat így 20-kor kibelöl több méter, pingponglabdát így lövöldözök ki. Erre van ember, aki azt mondja, hogy igen, én ezt ma akarom nézni. Én ezért pénzt fogok fizetni, hogy lássak egy nőt, ki belerag egy pingponglabdát a nemi szervébe, és arcol lő vele. Utána meg a nunusával elszív egy szivart. Tényleg, amikor az ember, aki azt mondta, hogy jövőben repülőautók lesznek, na, pingponglövöldöző puncik. Ezért fizet valaki, vagy ez most így, hogy kajak érted, fizet valaki? Egy kicsit fájna nekem ez, hogy ezért ki fizet? Szóval ezek szerint mégse vállalja fel, szóval szégyelli. Szóval az előbb még azt mondta, hogy ez egy művészet, de úgy meg szégyelli egy picit. Nagyon. Én ezt nem értem. Én nem értem a sorrendet, de oké. Szóval onnan jön le általában az, hogy ezek az emberek nem okosak, hogy ha olyan okos lennél, akkor azzal keresnél pénzt, nem a testeddel. Szóval onnan jön ez, hogy valószínűleg, hogyha nagyon okos lennél, akkor valahogy már megoldottad volna, hogy sok pénzed legyen, anélkül, hogy el kéne dobnod azt, hogy a nőiességedet. Innen jön le, nyilván nem azt jelenti, hogy hülye vagy, csak erre gondolnál, hogy hát, hogyha annyira okos, akkor biztos meg tudta volna oldani máshogy. Lányoké, most diplomázott. A megcsalás az megcsalás. Szóval tétezzük fel, van egy párod, aki nem ezzel foglalkozik. Lefekszik egy másik férfival, és elképzeled azt, hogy kicsúszik, visszarakja, csókolóznak, egymásra izzadnak, a szájában van a micsodája, utána te meg azt csókolod, vagy hogyha van már gyereketek, akkor azt a kislányt azzal a szájjal kis puszilgatja, stb. Fájna, igen. De most tétezzük fel azt, hogy ezért pénzt is kapott, és egy kamera crew felvette. Most már annyira nem fáj mi. Most már jó, hát ez a munkája. Ja, hát ez van, benne van, ja. Most miért ne? Hát akkor harkóstolom. Aha, feka volt, érzem. Meg várjál. Már 18 centi. Kiérzem a szádból. Azért, mert felnőtt filmes, hogy ugyanúgy megcsinálsz azt, hogy lefekszel másokkal. Na mindegy, hagyjuk. Hogy a nunusával pingpongozik. Ki a bánat talál ki ilyet? Szóval, ha elmennék egy műsorba, ahol arról beszélek, hogy én szexmunkás vagyok, és tényleg meg kell mutatnom, kamuznom kell. Nem az lenne az első gondolatom, hogy hát igen, amúgy én striptease vagyok, aki a nunusából lő ki pingponglabdákat, és szivarozik vele. Ja, meg 60 méteres szálat húzok ki belőle. Ez szerintem, ennél belsősebb infót nem lehet mondani. Szerintem annyira túlszárnyalta őket ebbe a munkába, hogy már kamunak tűnik. Nem tudom elképzelni. Mondd, és figyeld meg, mindjárt el fogja magyarázni, hogy jaj, igen, mert sokan azt mondják rám, hogy OnlyFans-osok, ezért eljöttem ide, hogy eljátszom, hogy amúgy igen, tényleg OnlyFans-os vagyok, aztán utána azt mondom a végén, hogy nem, de közben amúgy igen, és ezzel leveszem magamról a gyanút. Nálam jobb emberismerőt nem találtok sehol. Mondtam, én vagyok a világ legjobb emberismerője. Mi? Hogy csak azért tudom, mert nagyon sok ilyen videót néztem meg állandóan, matyizok, és onnan tudom, hogy ki a szexmunkás, mert már messziről meg tudom mondani, hogy már annyit láttam. Fogd be a pofádat, jó? Most!